tudásban a tudás hatalom. Ha már a hatalom szóba jött, akkor azért engedtessék meg nekem, hogy most elég világosan idézzek az alkotmány szavaiból, és ez egy nagyon fontos idézet. Ez pedig így szól, hogy minden hatalom a népé, és a hatalmát közvetlenül, vagy közvetve gyakorolja. A közvetlenség az arról szól, hogy a képviselők által. Nos, az a helyzet, hogy azok a képviselők, akik ma pillanatnyilag a parlamentben látszólag a népet képviselik, hát ez nem igaz, ez szemfényvesztés. De a hatalom ettől függetlenül még a kezünkben van, idő kérdése, hogy ezt mi valóban gyakorlatban is meg tudjuk élni és meg tudjuk valósítani. Sajnos be kell látnunk, hogy ez a csodálatos épület, ami a magyar parlament épületét jelenti, ma e pillanatban az erkölcsi pöcegödör egész Európába, és ott abba a bűzlő pöcegödörbe születnek meg azok a döntések, határozatok, amely a magyar népet, a magyar nemzetet, a magyar nemzet gyermekeit szörnyű lélektani, fizikai, szellemi és gazdasági ellehetetlenítésbe részesíti. Ezt mi nem hagyhatjuk, úgyhogy hamarosan, szerintem egy fél órán belül megszületik itt a határozat, és ezt a határozatot a hátam lévő épületnek szépen bele fogjuk mondani a szemébe. Most pedig nagyon nagy tisztelettel kérek egy nagyon kedves honfitársamat, aki egy picikét más dologról fog beszélni, de nagyon fontos, mert az egy kis és középvállalatok ellehetetlenítéséről szól. Drága testvérem, gyere ide és mondd el a beszédedet. Nagy tisztelettel köszöntök minden megjelentet. Egy kicsit eltérek a témától, de viszont ha már idáig feljutottam a Szent Háromság térhez, akkor el kell mondjam, hogy van itt ennek az országnak egy lüktető ereje, a lüktető erő pedig a közúti közlekedési ágazat. Most sajnos rengeteg, illetve nagyon sokan vagyunk kis- és középvállalkozók, akik közlekedésből, ágazatból dolgozunk, de sajnos meg kell, hogy mondjam, a hazai piacvédelem nem kellőképpen védi meg a kis- és középvállalkozásokat, ugyanakkor az EKL minisztere, mint Lázár János is egyre másra tiltja, vagy tiltatni akarja ki a járműveinket, ahol a nagytestű járműveknek az a fuvarfeladat következtében el kell, hogy jussanak a címzett irányába. Úgyhogy ezen úgymond, hogy sürgősen változtatni kell, el kell felejteni azt, hogy a közúti bírságokat növeljük, az útdíjakat növeljük, holott nem arányosak a fuvardíjainknak a emelkedése, ugyanakkor a hazai export-import fuvarozási ügyben ki vagyunk szolgáltatva, illetve elárulták az idegeneknek, mert kihasználva a nem megfelelő piacvédelmet, rengeteg idegen és jogosultan fuvarozó van a saját területünkön, a magyar árut idegen járművek és hangsúlyozom, jogosulatlan járművek viszik el a magyar fuvarozók elől. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Jó egészséget!